A Araz csapat a pontokat, ezzel érdekesen alakult a táblázat és a tabella, mert azt is mondhatnánk, hogy teljesen adkozni ma délután. Nagyon izgalmas estének nézünk elébe. Nos, Eden Futsal Eindhoven mérkőzés következik. Rövidesen a maga és feketében zöld kiegészítéssel az ír csapatot, amely remek benyomást tett ránk. Ugyanezt már nem mondhatjuk el a játékvezetőkről. Igen, egy nagyon komoly szakmai értékelés. Zeto magával viszi az Eindhoven csapatát. Bali közben jól teszik ide a bal oldalra, és remekül érkezik. Az Eindhoven sem azt nyújtja, szabad ne felett, amit elvárnak. Ha az ír csapat nyer, akkor Eska kapufáról viszont nagyon kiélezi. A Rába Etónak mindenképpen győznie kell. De szerintem ez az egy pont is elég lesz, de én gondolom, hogy a szültség a játékosok arcáról mindkét oldalon. Saduni helyezkedik ott középen. Ez sem rossz így. El Ghanouty is, aztán ott a gól! Kosciuszló! Vezettek a hollandok. Nézzük meg még egyszer, itt a tovább tett labda, El Ghanouty, és aztán Kosciuszló gólt rúgott, és Soto is eredményes tudott lenni, hát szerepeltették a kapust az azeriek, közben Bali szerez labdát, Bali kerül helyzetben, Bali! El Ghanouty! El Ghanoutynak, hogy hova kellett volna mennie, de én azt gondolom, hogy ezt Balinak kellett volna befejezni. Most nem csinálta rosszul ezt az ütemet, Mateusz nem tudta elvinni, de arról jöhetnek az írek. A támadást, mint ahogy most is. Rendszerint fel is passzolgatja jól a labdát, és ebből él az Eindhoven. Egy újabb kihagyott helyzet. Nem hiszem, hogy ez jóra fog vezetni. Játékvezető, jogos az ítélet. Saduni elvégzi a szabadrugást. Bali áthúzza ballábára, Bali lő mellé. Előre nem neki kell. Itt van még egyszer Grimellius kifelé. Boznék maga elé húzza a labdát, Boznék jó a csel. Gólhelyzet, Grimellius! Igen, az Eindhoven a széleken nagyon sebezhető. Bali továbbra is professzor, folyamatosan mond. Azt talán értékesíti nyugodtabb a csapat, és akkor 2-0. Igen. És itt a Kosciuszló féle gól. Ez az a helyzet. Igen. Kapus. Grimellius mentés. Majd Boznik. Most cipőt is viszi, és a Litya áll továbbjutásra, az 5-ös csoportban pedig. Igen, ez a futsal egy olyan játék, amiben semmi nem segíti. De Melo hátra néz, 3-2 ellen egyelőre, jól piszkálja oda oldalra, és aztán De Melo gól! 1-1! Megérdemelték. Szerencsére a lába között elment a labda, a kipattanóra pedig érkeztek. Jó helyen állt De Melo, akarják. Szerencséje volt, hogy ott tartózkodott, de hát ez is benne van ugye a játékban. Ez hiba. Bali! Arról. De onnan nem Bali lövi. Itt most időmérőként kell szerepelnie, aki esetleg csodálkozik azon, hogy egy ilyen több bíró miért nem vezetőmérőként. A játékvezetőtől mehet, és jön is a labda középre. Gól! Saduni! Ismét előny a hollandoknál. Holland öröm a lelátón. Következik. A holland mester kér időt. Itt van még egyszer a gól. Ügyesen kitámaszt Saduni, és fölvarja oda a léc alá, de egy ír lábról kerül a létező legrosszabb helyre. De az is igaz, hogy azzal, hogy Karim Balira áll egy ember, és ráadásul egyek kevesebben vannak a hollandok, hiszen egyik el. Visszahúzza a Bali, megint húzogat, még mindig nála Bali, és gól! El Ghanouty! Ez volt a figura? Hát ez Karim Bali egyéni teljesítménye, ebben semmi figura nincs. Klasszis játékos.
Mondjuk kellett aztán egy fontos passz ide át a túloldalra, hogy Ganuti be tudja fejezni, lesz az íreknek. Bali, jön mellette Ganuti, és De Melo vele szemben, Bali bal lábán mellé. Bali visszalopja a labdát, Buznik próbálja elvenni tőle, Buznik, Bali behúzza középre, Bali lő, gól! 4-1! A második gólját szerzi Bali a tornán. Szemmel láthatólag megnyugodott és eredményt is hozott ez amennyiben a Rába Eto győz, és ez az eredmény így maradna, akkor kiesett a nagyhírű azerbajdzsáni csapat. Rá lehet lassan lőni, megpattan. Eindhoveni pad, és bizony egy ilyen játékos behozott. Közben az utolsó támadás, és Kozoglu a kapusiba után bepattintja az 5-et. Ő kezdte a gólgyártást, és ő is fejezi be. Félidő végén itt van, ez bizony fogható labda volt. Kozoglu jött, és csak 1-5, rövidesen visszajövünk, és mérlegre helyez. Úgy néz ki, hogy kapus cserélnek. Így van. Jön. Nagyon érhangzású név ez is. Igen. Az ír csapatnak is jó, mert nem nagyon merik megtámadni. Ott van Kozoglu. Lefülelik ezt a labdát, és jöhet Bali megtolja. Mondjuk ez nem volt annyira tornákon. Bali, de Farias. Már 28 meccsen. Bali! Elő kell kaparni a labdát valahonnan. Azt a sarokrúgást. Kozoglu. Bali. Reklamál Lima. Jobban tenné, hogyha visszamenne védekezni. Bali ballal. Junior, mert van egy Lurnenko Eliásunk is. Az íreknél. Saduni csúszott oda, róla ment ki. 46 esztendős. A stílusukon továbbra is ugyanazt a támadási szisztémát. Mateusz! És Grimelius leér. Igen, azt hiszem, hogy felajánlották neki a holland Kozoglu. válogatottságot. Még mindig él Ganuti, Kozoglu mellette. Él Ganuti. A földre kerül, és ott is marad. Igen, ez szándékos volt. Nem valószínű, mert... És jöhetnek az írek. Mateusz, De Melo, szöglet. Bali szinte ragad a lábához a labda. De mindig Bali, elhozza Bali, és jól is teszi tovább. Nem ez volt a fi. Saduni fölnéz, Saduni nem lő, inkább tovább teszi. Kanterberg vissza Saduninak. De Melo. Kanterberg megtartja a labdát, és jó helyre továbbítja. Gyamorim Szotó. Gyönyörű! De Melo! 5-2! Van megjátszható volt. Ez meg is hozta az eredményt. De Melo is 2 gólos, csak úgy, mint Kozoglu. És De Melónak most már 3 gólja van, ezzel fölzárkozik. Egy Ganuti, Kozoglu. Bali. Kozoglu. Ez hiba. Grimelius. És Grimelius. De csak becsolog valahogy. 5-3. Segítséget nem kapott. Lehet, hogy úgy vannak vele, vagy úgy voltak vele a hollandok, hogy 5-1, hát megvan ez a meccs. A futszálban aztán nagyon gyorsan pörögnek ám az események. Bizony. Bevállalja az 1-1 elleni játékot. Bali, hogy hozta ezt Buznik mellett? Bali mellé! Ezért szépen ez a játék. Bali hozza, Kozoglu helyzetben, vissza oda Balinak, Bali bele a falba. Lima mellett viszi el Kozoglu.
Bali viszi, hirtelen ritmust vált, aztán lő Mateusz, Bali és Lurnenko. Ennél a kapusnál pedig hát látom, hogy Szabálytalanság. Lima rossz döntést hozott, mert ott volt középen Mateusz, aztán Bali megtolja, Bali kisodródik. Itt van Bali, megtolja Lurnenko mellett, és elcsúszik az Lurnenko. Boznik felé, Boznik lő, és Grimelius láb. Grimelius. Szabálytalannak látsített a játékvezető. Igen. Hiszen Mateusz nekifut, Mateusz lő, és Grimelius és Saduni. Azt gondolom, hogy önnie kell a vészkapusos megoldás, Grimelius védése és Saduni eszmél elsőként. Mateusz hát oda hozza. Mateusz, Bali piszkál oda, Bali, jó a csel, Bali lendíti a lábát, gól! És ezzel eldőlt, én azt gondolom. 6-3. És most jön a vészkapus, amikor már semmi értelme. Gyönyörűen csinálta Bali. Én azt is el tudtam volna képzelni róla, hogy ilyenkor visszavesz és visszafele is cselezni kezd. Az lett volna az igazi. 6-3. Eltaktikázták. 5-3-nál én nem vagyok futszáledző, de meg kellett volna próbálni. Ott meg kellett volna 100%-os teljesítménnyel szeretné befejezni ezt a tartátot, ezt a 4-es tornát. Melo! De Melo! Grimelius keresi, és aztán megtalálja. Tanulni a történelemben. Hát Eindhoven, Eden Futsal, itt van, amiről beszélek, 6-3. Hát Eindhoven, Eden Futsal, hát Eindhoven, Eden Futsal. Visszajövünk tehát a Rába Eto